fogok Hannával, és egy tóvát fogunk kivinni. Na mondjad, Hanna? Mi a Roblox username-en, mert nem találnak? Grmucikád. De tudod, hogy kukac gajdos mira, és Ja, ez igen. a... Hú, Isten. Addig én Fura név, de amúgy nem rossz. A M az nagy. Hú, akkor diktálom kukac. Várjál. Isten. Szerintem megvan, várjál. Jó, akkor elrontottam, várjál. Akkor kezdem. Kukasz. Kezdhetem. Mi? Kezdhetem. Kukac, igen. Nagy G. Igen. A többi már kicsi lesz. Gajdos mira. Vagy hogy igen, hogy beírtad már a nagy G-t, a többi kicsi, és A, E, pontos így nyilván, D, O, S, M, I, R, A. Kukac, gajdos mira. Istenem. De nincs egy alsó vonal. De csak most a izémet diktáltam be, csak a... Na jó, van mindegy. Akkor én beírom, hogy joinolok. Én joinolok. gajdos. Mira? Találj egy szóvert. Gajdos. Egyben van a mira? A gajdossal, vagy külön? Na, meg vagy Ha. nekem. Jó. Jó. Akkor csak én nem találok, na mindegy. Akkor Várj, nézd akkor be. Hallod? keresek egy távert, várjál, keresek egy távert. Én is úgy gondoltam. Uber. Én nem tudom. Távert. Várjál. Mindjárt megvan, csak... Mi a büdös? Na, Ez jó. Au. jaj, édes Istenem, csak kezdted egyet. Nem tudtam, miatt válaszok, azt most ezt jutott eszembe. Nem baj. Rá! Hol vagy? Nézd, Itt arra szúrja. Jó, nem tudom befavorítezni, vagy valamit. Na mindegy, akkor vakon fogok játszani. Ó, édes Istenem. Jó, várjál, keresek egy másik játékot, ezt rájöttem, hogy ez nekem nagyon nehéz. Várjál. De hát reméljük minden, csak lehet, hogy nem annyira jó. Legyen ez jó. Rácsolok. Ez már egy aprót érdekesebb, nem? Vagy értelmesebb. Na még az sem. végre, egy ilyen jó. Én ezeket úgy szeretem. Csak ugye most mindenhol ilyen duci leszek. Tudom. De nem baj. Az a lényeg, hogy ki tudjam vinni. Amúgy kacok, egy kicsit beteg vagyok, szóval Én meg akadozik a 3 hangom. más még, úgyhogy... Igen. De akkor se állok le. Videózok. Megfulladok. Nem akarom, mert akkor nem lesz meg a videó. Az mi volt? Ráléptem a gyerekre, azt visszacsesztetett engem a földre. Ja. Itt vagyok a kéken, csak Én már a sárgán. a buzilány az meglökött. De ott miért van egy checkpoint? Valaki respawnolt, és itt volt a sárga elejénél a respawnja. Amúgy itt valaki trollkodik. Ja, most jövök ide a trollkodós részhez. Itt vagy le. Nem menj. Hogy dögölt volna be a pofájuk. A gyere... Na, mondjad. Meg kell várni. Tudom, hogy a csávó folyamatosan azt nyomkodja, ameddig nem vár zöldre, addig menjünk, várjál. Milyen rálép?
És rá fog lépni. De csóró. Nem. Hú, de undorító ember vagy te. Eltűnt az összes platform. Igen, Mi a flap? láttam. De hogyha valakinek adminja van, akkor megvette Robuxért? És annak mi volt az Nem értelme? tudom, de az, hogy én már le is estem. Én figyeltem. Bárcsak eltakarodna ez a troller. Az a baj, nem vagyok tableten vagy telón, mert akkor simán át van hoppolni. PS-en meg nem Miért te lehet. tudsz Az. hoppolni? Hát telón. Hát, mondjuk nem egy ilyen hosszú falat végig. Ja, hát Bár mondjuk gondolom, csak a én feléig sem el tudok. tudok menni. Feléig el tudok menni, csak onnan leesek. Már mindjárt ott vagyok a sárkánál. Te még mindig ott átorogsz? Igen, ott várom, mert most elindultak egyszerre hárman, az... valaki átval hoppolt. Egy lány Tényleg? átval hoppolt az utolsó másodpercben. Az komoly. Látom a Duci a kezeidet. Kösz. Itt van, bocsi. Itt van egy ilyen barna lány, aki ott a fekete előtt átval hoppolt háromszor, csak PS-en nem könnyű. Nagyobb szenzitivi kell nekem. Kell nagyobb szenzitivi, mert így nem lehet. De a hacker is trollkod. Tudom. Aha, Most csak távolodni fogunk, mira? Hát nem tudom, mehetünk majd 99 is. Tudod, abban most nagyon béna vagyok. Hát én is. Abban már 100 napos vagyok, de mindegy. De nem veszek fel videókat. Nem bírok. Ó, édes Istenem, mikor jutunk végre? És ebből még van egy csomó rész, a trollkodás rész van. Tudom, de én Nincs alszod. kivárom. Jaj, basszus, leestem. Én kilépek, mert feltettem magam. Ja? Rám joinolsz majd. Aha. Ez basszus. Jó, most már mutatja a karakteredet, csak valamiért nem mutatta az előbb. Erre tudsz joinolni, mert Hallod? Mire hallnak az összes barátaim közül. tényleg? Aha. Te, egy random, aki befriendelt abból a towerből, meg egy, akit befriendeltem. Ja, most már 4, mert lehet, hogy beteg vagy csak nem megy súlyba. Most ezért nyelnek ilyen hangos. Nem biztos, hogy őrzeti videót elvenni, nem minden. Jött? Ja. 1v1. Nagyon sokat tüzelsét nem tettek kezdeni. Gyere ide 1v1-ezni. Jó, csak bekap. Hello. Nem úgy érte. Jó, csak kaptam ezt a daily-t, az PS-en több izékon kell végignyomkodni. Nem tudom, hogy legyen választani. Na, gyerekek, most lesz a nagy harc. Ha valaki nem tudná, mi ez a játék lényege, itt mind a kettő vagy egyszer mördöl, meg sheriff is vagy, és akkor tudsz 2v2-zni és 1v1-ezni is.
Meg Egy ember 3v3, meg 4v4. Igen, igen. Én kaptam valami nyilat, nem tudom annak mi az értelme. Jössz? Aha. Nem. Én belső nézetben leszek. Mi? Belső nézetben leszek. De miért? Gyere már ki. De hogy úgy értve, hogy belülről nézem, akkor azt sem tudom, hogy jöjjek ki. Édes Istenem, akkor én megyek. Várjál, mindjárt kijutok. Kijutottam. Ja, kijutottam. Ó, bakker. Laggoltam. Jó. Most nem. Te most bent vagy kint? Én most vagyok bent, én most akarok kimenni. Te most maradj kint, mert én megyek most ki. Hogy lehet piresen dobni amúgy ezt a szart? Elvileg lehet dobni. Rézsel. Nem tudom, mit megtenni. Várjál, jövök ki. Meg megyek be. De miért mész be, amikor én kint vagyok? Várja, hát most megyek ki. Ja, srácok, igen. Csinálni fogok Badizsára egy olyan videót, hogy 10 darab vagy 20 darab Minecraftos rész lesz. És nem hardcore, csak köszi, mire épp intrót mondtam. A fállősz. Én itt csúnyiba. Én épp intrót mondtam. Jó van, akkor folytasd. Na, és akkor azt is remélem végignézitek az összes részt. Vicces lesz, lehet, hogy még ki is régyeltek rajtam. De teszteni fog, higgyetek nekem. Szóval ennyi, na most Mirát nem megalom, mert megzavarjuk. Megzavarítottál, szóval ezért megkaptad. De nem laggolok. És én mit csináljak vele? Amúgy találj meg, mert elbújtam kint. Gondoltam. Biztos, hogy itt az ajtóba bújtál el. Nem. Fent? Jaj, ott vagy. Aha, látod? Nem lesz Hol nehéz. látsz ember? Azt se tudod, hogy hol vagy. Azt mondtad, hogy láttál. Igen, láttam. Mondom, akkor nem nehéz látni téged. Mi? Na? Jó, külső nézetben jövök, annál könnyebb, nagyobb teret látok. He! Ó, szépen! De... Jó ember. Én most belső nézetből voltam. Elbújtam. Jó van, bújjál csak. Úgyis megtaláljuk felül. Kint vagyok elbújva, én is már ott spannolodtam. Ja, várja, nem erre kell menni. Hmm. Nem vagy. De ez nem. Hi-hi-hi-ha! Hihihiha. Hi-hi-hi-ha.
Én is azt mondom. Na gyere! Adok hangot is. Nem lesz olyan, hogy megtalálni téged. I'm sorry. Don't love me. Ó, hát már tudom, hol vagy. Ó, nem. Jó! Megnyertem. Gyere, 2v2, gyere, 2v2. Mi? Várni. Nem baj, nyugi. Milyen nem mutatsz már? Forgotten play. Ó, azt rászoktam. Akartam buzizálni. Na, ebben jó vagyok Nem, amúgy. nem mondtam semmit. Nem is hallottam semmit. Egy, két. Nem tudom, 110. 100. Aha, itt. Itt dobálózik. Jó, megvan. Jó van. Egy, hogy mindenki megölt egyet. Várj, én itt maradok az ajtóba, te meg menjél be. Meghaltam, mert nagyon laggolok. Utoljára kilépett, úgyhogy egyedül van. Jó. Úsztam. Az komoly. Lépett a csávó. Béna! Mindegy. Gyere, Mira! Hova? Itt van egy 2v2. Ja. Na, ez így jó. Mansion vagy... Base. Vagy nem, menjünk a mansionbe. Hát ez nagyon jó. Én megyek el jobb oldalon, te menj a balon. Oha! Megvan egy! Jaj, hát van egy törpe. Vigyázz, Anna, mert nagyon gyors. És a másik van? oldalról jön. Mondom, hogy a másik oldal. Hanna, édes Istenem, hogy lehetsz ennyire deken? Előre, egyenesen. Ott lesz. Láttad? Most Igen. fordítva, én megyek erre. De ez egy ez egy Pokémon. Ezt tudom mi. Ez egy Pokémon. Mi van? Már is meghaltam. Oh! Hagyta. Ez így nem lesz jó, tesa. Pedig lehetett, nem? Van meg lehetett, nem? Jó, ez nem könnyű. De menj Egy ilyen mini... a törpéhez, menj, én meg ide bemegyek csapdába. De te menj arra. Oh! Mit a törpe? Bocsi! Nem baj, Lehetetlen. én is maradok ebbe a punkiba. Oh! Várj. Mi van? Ez Nyugi, ezt meg... Nyugi. Én meg most oda fel, te meg maradj itt le. jó.
Várjál, nem is látok. Meghalt. Te menj arra az oldalra, és ugrálgassál. Jaj. Köszi. Szívesen. Maradok én idefenn, mert van egy taktikám. De te menj a másik oldalra, nekem van egy taktikám. Megkölt meg. Ja, apró. Szia. No! Elzártunk az aprót. Én De ide már felmegyek. elhamarkodott. Jóska, azzal ennyi a videónak minden elhamarkodott.